Ha már mennyi van róla. Mondjad a Mikulás, Herr Mikulás. Mondjad a katonabácsit. Elviszi. Mondjad a katonabácsit hamar. Jó, hangosan. Na mondjad, hogy halljam, mert elviszem az ajándékot másnak. Na halljuk azt a verset, Szandika. Kint várnak az utcán. Fogsz mondani nemet még? Nem. Szófogadó leszel? Igen. Felöltözöl? Igen. Fürdöl? Igen. Beveszed az orvoságot? Mert láttam, hogy nem akarod bevenni az orvoságot. Kukucskáltalak, meg fürödni sem akartál. Igaz? Igen. Fogsz ezután? Fogok. Mert ha nem, többet nem jövök hozzád. Jó. Na, lássuk, mi van itt.